Gyerekek, ma az ugrás lehetetlen formákon keresztül kihívást fogjuk játszani. Hadd magyarázzam el a szabályokat. Át kell ugrani a formákon a medencébe. Aki úgy ugrik át a formán, hogy nem ér hozzá, az kap pontot. De ha megszeged a formát, nem kapsz pontot. Könnyűnek látszik. Könnyű. Derítsük ki. Sikerült. Ki megy következőnek ezen a formán keresztül? Steffi, menjünk! Juhé! Hurrá! 1 pont az enyém. Igazad van, Steffi kap 1 pontot. Azt hiszem, most én jövök. Rendben, Iván, induljunk el. Aha! Igen, 1 pont nekem jár. Egyszerűvé teszem. Mindenki félre az útból. Hurrá! Remek munka, Mária. Lássuk, mi következik ezután. Rendben, a következő forma a fagylalt. De azt akarom, hogy hátrafelé ugorjatok ezen a körön keresztül. Tényleg visszafelé. Mindenki, aki képes rá, 2 pontot kap. Második. Juhé! Sikerült. Rendben, most én jövök. Rendben, Iván 2 pontot kapott. Bátor lány, itt van 2 pont neked. Hadd mutassam meg, hogyan kell ezt csinálni. Ez elképesztő volt. A legjobb formát fogom kiválasztani. Ó, ne! Egy cápa. Ez a kör nem lesz egyszerű, mert van egy ötletem, hogyan tegyem igazán nehézzé ezt a kört. Hadd mutassam meg neked az utat. El kell képzelnem, hogy én vagyok a cápa. Működött. Belevetem magam. Juhé! Megcsináltam. Rendben, meg tudom csinálni. Ó, ez elképesztő volt. Annyira sötét van itt. Igen. Nincs csalás, Iván. Csak Mária, Dasha és Steffi kapnak pontokat. Válasszunk egy igazán jó formát. Rendben, a következő körben Mário következik. Wow, ez a forma tényleg túl kicsi nekem, de van egy ötletem. Ez a játékos fog a helyemben játszani. Biztosan beleillesz minden formába. Nem foglak cserben hagyni, Mária. Sok sikert, Alex! Annyira jó kicsinek lenni. Én következem. Könnyű. Eljött az idő, hogy bevessem a tornász képességeimet. Nézd! Ez gyerekjáték volt. Várj, van egy ötletem. Hé, ha túlélem, 3 pontot akarok. Rendben. Juhé, én vagyok a győztes. Wow. Iván, ez igazán kreatív volt. 3 pont jár neked. Most én jövök. Tudom,
Hogyan tegyem ezt a fordulót izgalmasabbá? Hogyan? Most azonnal bele kell ugrani abba a formába. Könnyű. Én is képes vagyok erre. Király. Ez könnyű lesz. Ez nagyon szórakoztató. Még többet akarok. Alig várom, hogy ugorhassak. Iván, A legegyszerűbb formát akarom megszerezni. Mi van? Ez a forma lehetetlen, hogy átmenjünk rajta. gyerünk! Iván, képes vagy rá? Rendben, de óvatosnak kell lennem. Igen, megcsináltam. Ezt könnyedén meg tudom csinálni. Juhé, sikerül. Most én jövök. Igen, tökéletes ugrás. Most én következem. Juhé, még egy pont nekem. Gyerekek, ez nem volt könnyű, ezért mindenkinek extra pontokat adok. Következő. Gyerekek, mindannyiótoknak sok szerencsét kívánok. Én fogom megoldani ezt. Ez valóban hihetetlen volt, Iván, de nincs forma, nincsenek pontok. Sajnálom. Végső forduló. Reméljük, hogy jó forma lesz. Lehetetlen átjutni. A forma túl bonyolult. Változtassátok meg. Nem vagyok képes erre. Gyerekek, minden lehetséges. Csak higgyetek önmagatokban. Ha lehetséges átjutni, mutasd meg nekünk. Mutasd meg. Mutasd meg. Mutasd meg. Rendben, rendezzünk egy csatát. Ha átjutok ezen a formán, én győzök, de ti mind vesztetek. Megegyezés. Rendben. Nem akarok veszíteni. Képes vagyok rá. Nyertünk. Nyertünk! Már 1 órája próbáljuk kiszedni a rágógumikat. Nem működik. Geréki. Olyan buták vagytok, srácok, érmét kell használnotok. Mi van, ha jól megrázom? Ki fog jönni? Természetesen nem, Mária. Mi van, ha nagyon erősen megnyomom? Semicap, Steffi, Sagynalum. Hogyan fogjuk kiszedni őket? Igen, hogyan? Menjunk, Sarazunk, Ermikit. Persze, ez az. Hol van az érme? Szerintem itt van. Boxenat, Stitch. Boxenat, Psycha. Boxenat, Pikachu. Aha, itt van. Megvan az érme. Nincs itt. Ó, a mindenit. Érme kell, nem fánk. Hol van az érme? Megvan. Piros. Remélem, ez is működik. Nincs itt. Hol lehet? Nincs itt.
egy érme. Saj, megtaláltam. Semmi sincs itt. Ó, emlékszem. Találtam egy érmét. Ez neked van. Köszönöm, Dasha. Most már mennünk kellene. Nézzétek, srácok, egy piros, egyedi érmét szereztem. Iván, nem használhatod a pirosat. Ezt az érmét kell használnod. De ugyanaz az érme, csak más színű, mi fog történni? Be fog szívni a gép. Áj, srácok, én szeretnék először menni. Persze, csak nyugodtan. Ó, nézd! Védj ki! Lila Sin. Alex, milyen íze van? Még nem tudom, de finom illata van. Én következem. Szavar. Zöld szín. Remélem nagyon finom. Ki akar pörblni? Rögtön ki akarom pörblni. Olyan, mint a fekete áfonya. Most én következem. Szavar. Solo. Sziklandán eznek ki. Én is szeretnék egyet megkóstolni. Megvan ez a piros érme. Olyan furcsa érme. Szerintem működni fog. Szavar. Hol vagyok? Mi ez? Hol van Iván? Épp itt állt. Igen, aztán eltűnt. Ivan? Iván, hol vagy? A rágógumi automatában vagyok. Szó sem lehet róla. Talán elszaladt, és nem vettük észre. Igen, talán menjünk és játszunk akkor. Hé, Mária, Steffi, itt vagyok. Kérlek, segítsetek nekem. Várj, hallottad ezt? Igen, itt vagyok. Lányok, gyerünk, itt vagyok. Olyan, mintha Iván lenne, de nagyon furcsa. Hallottad ezt? Segíts! Itt vagyok, itt. Igen. Iván, te vagy az. Itt vagyok. Bingo! Végre megláttál. Hogy jutottál oda. Nem tudom, csak bedobtam az érmét, elfordítottam, és egyszerűen megtörtént. Hogyan segíthetünk neked, ha azt sem tudjuk, hogy jutottál oda? Mi lenne, ha megpróbálnád elvenni a rágógumit, és én egyszerűen kiugranék? De nincs több érménk. Várj egy pillanatot. Van egy tartalékom. Syrinxes. Ez egy jó ötlet. Megvan a rágógumi, de Iván még mindig bent van. Nem akarom. Rendben, srácok, ne csináljuk többet. Ne agodj visszahozzánk, Izsérem. Meg kell találnunk ugyanazt a piros érmét, hogy ki tudjuk szabadítani. Igen, a piros érme, próbáld meg, működhet. Egy perc. Megvan a kulcs. Annyi érme. Megvan a piros. Reméljük, a tervünk működni fog. Varge, Ivan. Mi történt az imént? Maria, és ott van Bentis. Ki kell őket hoznom? Én is a rágógumi automatában vagyok. Steffi, szégetsz ki minket.
Srácok, jól vagytok. Meg kell próbálnod egy másik színt, hogy visszacsináld, amit a piros érme csinált. Igen, próbáld megkeresni a kék érmét. Meg kell találnom a kék érmét. Hol van? Itt nincs semmi. Meg kell találnom a kék érmét. Ki tudod nyitni a szád? Nagyon furcsa hely egy érmének, de sietnem kell. Találtam egy kék érmét, ennek működnie kell. Hurra! 3, 2, 1. Nagyon köszönjük, hogy megmentettél minket, Steffi. Soha többé nem megyek ahhoz a rágógumi automatához. Jó illata van, de annyira ragadós. Annyira örülök, hogy visszajöttél. Ezek varázslatos házak. Sokra van szükséged belőlük, hogy növekedjenek. 2, 3. Wow! Nagyszerű munka. A varázslat ereje. A házaitok olyan nagyokká váltak. Szép munka, gyerekek. A házam zöld. A házam rózsaszín. A házam kék. Lányok, van egy ötletem. Mit szólnátok, ha belevágnánk a 24 órás kartonház kihívásba? Szóval figyeljetek! A kihívás egyszerű. Meg kell találnunk a színes bútorainkat, és díszítenünk kell a házainkat. Az én színem rózsaszín. Dasha, neked zöld bútorokkal kell díszítened a házadat. Steffi. Kék bútorok. De lányok, siessetek! Csak 10 percünk van, és az idő most indul. Kék. A kéket keresem. Nézd csak, milyen aranyos ez a kád. Nagyon jól néz ki. Igazán tetszik. Ezt igazán hasznát vehetném. Micsoda hatalmas szoba! Keressük meg a kéket. Rengeteg kéket látok. Olyan sok kék van itt, kezdjük el. Gyerünk, menj már! Hűha, egy gitár. Jól hangzik, vigyük el. Hűha, egy kék plüsmackó. Annyira aranyos és kék. Hűha, maracasok. Annyi kék hangszer, Steffi. Szaxofon. Tetszik. Kék játékok. Meg. Hűha, egy kék lámpa. Szuper, erre. Egy kék labda. És egy kék autó. Nagyszerű, büszke vagyok rád. Kék denevérember. És egy kék elefánt. Hé, srácok, tudjátok, ki ez? Stitch. Ez a papagáj is kék. Ez egy kék papagáj, Ara. Nagyon ritkák, igazán szerencsés vagy, Steffi. Micsoda hatalmas nyalóka, és pont az én színem. Steffi, tényleg biztos vagy benne, hogy meg akarod enni? Nem, ez egészségtelen étel, keresek valami jobbat. Igaz, gyerekek, a szemétkaja nagyon egészségtelen. Gyere, vigyünk magunkkal téged is. Ó, ez igazán hasznos lehet. Ez rengeteg kék, igyekeznem kell. Úgy érzem, már elég kék tárgyat gyűjtöttünk össze. Siessünk! Kezdjük el a díszítést.
Annyira puha, mint egy valódi szőnyeg. Annyira otthonos. Srácok, tetszik nektek a ház? Vigyük el a kék elefántot. Hova tegyem ezt az autót? Megvan. Egy labda, amivel játszhatunk a házban. Remek ötlet. Most pedig egy gitáréridő. Mostantól velem fogsz élni. Most már van egy teljes gyűjteményünk kékjátékokból és hangszerekből. Srácok, lájkoljátok a videót, ha nektek is tetszik a ház. Hűha, golyók! Tökéletes! Tényleg nagyon klassz itt, de muszáj hozzátennem valamit. Ez egy pofon egyszerű dolog. Most rajtam a sor, hogy rózsaszín tárgyakat keressek. Pontosan erre van szükségem. Remek! Ez lesz a szőnyeg az otthonomban. Wow! Nézd meg, mennyi rózsaszín játék van itt. Srácok, mi a kedvenc színetek? Ez a rózsaszín dolog még hasznos lehet. Kedveld ezt a videót, ha a rózsaszínt jobban kedveled, mint a kéket. A legcsodálatosabb szobám lesz. Nézd rám! Én nagyon erős vagyok. Segíthetek. Igen, persze, hogy segíthet. Nincs olyan, hogy túl sok rózsaszín létezne. Nem más terveim vannak mára. Ó, szegényem, ma nem a te napod van. Kezdjük el a díszítést. Először a takarót. Már most jól néz ki, de valami még hiányzik. Tudom, mi az, ami hiányzik. Tökéletesnek tűnik, ugye? Találnom kell valami zöldet. Dasha, most te következel, nézd meg, mennyi zöld dolog van itt. Zöld szemüveg, mit gondolsz erről? Wow, nagyon tetszik, de nem erre van szükségem. Ez tetszik, és magammal viszem. Wow, egy újabb szörny, de ez zöld. Ez túl nehéz. Van egy ötletem. Zöld kígyó. Ne félj! Nem mérges, mintha mosolyogna. Krokodil. Juhú, vigyük magunkkal. Keressünk valami más zöldet. Zöld fánk. Vigyük el ezt is. Megvan az összes zöld. A biztonság az elsődleges. Rendben. Díszítés ideje. Rendben. Kezdjük a szőnyeggel. Annyira puha. Nagyon meghív.
Wow! Nézd meg, milyen gyönyörű lett! Szeretném látni. Elég sötét van itt. Ez jobb. Dasha, tényleg igazad van. Most már nagyon kényelmes. És még néhány fényt is hozzá fogok adni. Milyen gyönyörűek lettek! Kék, rózsaszín és zöld. Nagyon szép a szobád. Ó, mi az ott? Mi van benne? Hogyan nyitod ki ezt a dobozt? Nem tudom. Úgy tűnik, hogy okkal vannak itt. Mik azok a szemek? Ó, igen! Dasha, menj, ragad meg a tiédet! Igen, pont passzol. Rendben, most rajtad a sor. Igen, jó rá. Nézd meg a hosszú körmeinket. Mit szólnál, ha összekötnénk a házainkat? Nagyszerű ötlet. Szia! Szia, szia! Hello, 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 hallak. Rendben, vedd el Dashaét. Hello. Hello, hallak. Te hallasz engem? Igen. Iratkozz fel a Vania Kids csatornára. Hogy érzed magad. Mi a helyzet a mai előadással? Jól érzitek magatokat? Igen, nagyon jól szórakozunk. Hello! Hogy vagy? Jól vagyok.